Adrian? Azonnal kerítsék elő a fiamat, induljanak! Halló? Igen, boldog karácsonyt. Nem, hölgyem, Adrian nincs itt. Hogy? Nincs otthon. Nem viccelek, elrabolták! Ne aggódj, megtaláljuk a barátodat, bárhol is van. Elrabolták? Biztos van rá más magyarázat. Nem számít, nézzünk körül a környéken, az ajándékok megvárnak. Te jössz, Marinette? Nem érzem túl jól magam, inkább itthon várok. Hát, ha hallok felőle valamit, rendben? Nosza, meg kell találnunk Adrian! Ne aggódj, kerítek valami ennivalót, de a camembert nem ígérhetem. Ho-ho-ho! Nem talakodni, gyerekek! A Mikulás mindenkinek hozott ajándékot. Ez az ajándék olyan béna, mint a te álszakállat! Én a szakállamat nem érhet! Nesze, nesze! Ki van zárva, hogy te legyél az igazi Mikulás? Hé, hey, mi bajotok van? Mit szólna ehhez a viselkedéshez az igazi Mikulás? A fiatalembernek igaza van, kérjetek bocsánatot! Bocsánat, Mikulás úr! Nem történt semmi, gyerekek. Boldog karácsonyt! Önnek is. Elnézést, uram. Minden rendben? Semmi, ne félts. Rutinos Mikulás vagyok, de te mit keresel kint ének évadján? Elvesztél? Nem vagy a téli éjszakához öltözve. Nem kész egy forró kakaót? Maradt egy kevés. Igen, elfogadom. Jobbat nem is kívánhatnék. Elnézést, camemberre nincs véletlenül. Ó, szerencséd van, a szendvicsemben maradt még néhány szelet. Ez a legbédősebb sejt, amit valaha megkóstoltam. Nekem pont így jó. Kélek a papfiam. Ezek szerint nem vagy elveszett gyerek. Ez az első karácsonyom anyukám nélkül. És az apám... Nem tud tovább lépni, igaz? Megértelek. De biztos aggasztja, hogy most hol vagy. Lefogadom, hogy nagyon aggódik érted. Most, hogy kiszabadultál otthonról és kiszellőztetted a kobakodat, nem volna ideje hazamenni? De, biztosan. Ez a beszéd, hiszen erről szól a karácsony, a családunkról, vagy mi másról. Elviszlek a szánkómon. Bújjátlek! Tessék, tegye fel ezt! Egy barátomat, de biztos nem bánná. Ajándék? Nekem? Mindenki megérdemel egy ajándékot. Hálás vagyok, fiam. Ez csak egyet jelent, fekete macska üzen. Nem sokkal előttem, de már itt jár. Ez is egy forró nyom, azt hiszem már tudom, Adrian kint tölti az éjszakát. Eltűnt itt valahol, de már indul is, fekete macska is utána. Ez biztos azt jelenti, hogy ő csak védi, mert itt is van a gonosz, és űzi Adriant. Jó, hogy itt lehetek, gyorsan utána megy. Hisz titokban őt szeretem. Minden tudásomat és hatalmamat értekbe vettem nagy szerelem. Soha nem tudhatom meg, mit is érzek én, az, hogy te vagy a nagy szerelem. Hisz ha megtudná, vajon mit mondana, így csak titkos szerelmem. Mégis kit lehetett gonosszá tenni karácsony? Este. Lábnyomok. És ön, uram? Ön hol ünnepli meg a karácsonyt? Én? Hát egész Párizsban, sőt, az egész világon. Szóval egyedül, igaz? Oké, megmondom, mi lesz. Vigyen haza és karácsonyozzon velünk. Ott úgyis hiány van az ünnepi hangulatból. Nem bánom, de nem maradhatok sokáig. A Mikulásnak sok a dolga karácsony este. Köszönöm.